Köszöntöm kedves nézőinket, Önök Heti Plusz című műsorunkat látják. A Bocska István Általános Iskola az elmúlt héten rendezte meg Humán 7 című rendezvénysorozatát, ahol többek között játékos történelmi verseny, költészetnapi dal délután és irodalmi vetélkedő is szerepelt a programok között. A hét közepén pedig a területi versmondó versenyre került sor, ahol 4 korcsoportban mérték össze tudásukat és tehetségüket a diákok. Mai műsorunkban a versenyről készült felvételünk második részét tekinthetik meg. Rónai György, Fekete Rigó. Odafent a fenyőfa hegyén, mindig a legtetején. Fütyül a Fekete Rigó, fütyüli, hogy élni jó. Már szinte az alkonyi égen, fekete pont a bársony kékben, mintha egy kotta fekete feje hirtelen énekelni kezdene, vagy mintha a tavasz keze írna végverset az égi papírra. Tintája az öröm, a remény, mint gyöngy remeg a tolla hegyén. Azután nem bírja tovább a tulajdon gondolatát, kis szíve boldog boldulatát, s azt, hogy oly gyönyörű a világ. Lecsöppen egy csepp örömében, és ott ül a fenyőfa hegyén fenn. Mindig, mindig a legtetejében. Csepp öröm a világ tengerében. Amitől az egész föld fényes, amitől az egész világ színe szép lesz, s az áttetsző alkonyi oldott kékben a világ szíve boldog. És habkönnyű lesz, aki hallja, visszhangzanak a szívek a dalra. Hallod-e? 10, 20, 100, millió, millió. Taníts meg örülni, Fekete Rigó. Csukás István, a nagy papucs tolvaj. A nagy papucs tolvaj éjjel nagy ravaszul mélyen alszik, így álcázza magát, ezért ő rá senki nem gyanakszik. Mint csecsemő a bölcsőben, horkolászik kosarában. Hogy is lehetne ő tolvaj, így képpel, s az ő korában? Hisz a foga is még tejfog, a lába is rövid gyenge, össze-vissza lóg a feje, a mozgása ügyetlenke. Ilyen ő, az én kiskutyám, ártatlanság élő szobra, papucs tolvaj, ugyan kérem, rá se néz a papucsokra. Akkor ki járt bent a házban, akkor ki járt kint a kertben, töprengtem, míg csupasz talpa a papucsomat keresgettem. Az ágy alatt kotorászok, de nincs ott semmi, pedig este oda tettem, tehát mindnek ott kell lenni. S ha tüdőgyulladást kapok, vagy isiászt, vagy reumát, az ajtóból vigyorogva hallgatja e morgós dumát. Gyanakodva nézem, gyanúm lassan-lassan az égig ér. Ő kirohan, én utána, és a kert mint egy csatatér. Tel is tele papucsokkal, itt egy fél pár, ott a párja, téli-nyári keveredve, mintha szellemtáncot járna. Rám néz, gyere, játsszunk morgós, az örömöt ingyen adják. Így van, szólok, papucs helyett kapsz azért egy pöttyös labdát. Szabó Lőrinc, Lóci óriás lesz. Veszekedtem a kisfiammal, mint törpével egy óriás. Lóci, ne kalapáld a bútort, Lóci, hová mégy? Mit csinálsz? Jössz le rögtön a gázre sóról. Ide az ollót, nem szabad. Rettenetes, megint ledobtad az erkéről a mozsarat. Hiába szittam, fenyegettem, nem is hederített rám. Lépcsőnek használta a könyves polcokat, egész délután. A kaktusz bimbait lenyírta, és felboncolta a babát. Most nagyobb vagyok, mint te, mondta, s az asztal tetejére állt. Nem bírtam vele, tönkre nyúzott, de azért tetszett a kicsi. S végül, hogy megrakni ne kelljen, leültem hozzá játszani. Legugoltam, s az óriásban 4 órára törpe lett. Mi lenne, gondoltam,
ha mindig lent volna, ahol a gyerek. És ahogy én lekuporodtam, úgy kelt fel rögtön a világ. Tornyok jártak, keltek köröttem, és minden láb volt, csupa láb. És megnőtt a magas, a messze, és csak a padló volt enyém. Mint nyomorult kis rab mozogtam a szoba börtön fenekén. És ijesztő volt odalentről, hogy olyan nagyok a nagyok, hogy mindent tudnak és erősek. S én gyönge és kicsi vagyok. Minden lenézett, megalázott, és hórihorgas vágy emelt föl, mint az első hajúst, ki az egek felé szányra kelt. És lassan elfutott a méreg, hogy mégse szállok, nem növök. Feszengtem, mint kis észre sem vett bomba a nagy falak között. Tenni akartam bosszút állni, megmutatni, hogy mit tudok. Negyed óra, és már gyűlöltem mindenkit, aki elnyomott. Gyűlöltem, ó, hogy meggyűlöltem. És ekkor zsupsz, egy pillanat, Lúti lerántotta az abroszt. S már iszkolt, tudva, hogy kikap. Felugrottam. Te kölyök? Aztán, no ne félj, mondtam csendesen. És magasra emeltem szegénykét, hogy nagy, hogy óriás legyen. Fini Petra, becsinált leves. A nagypapa orvos, és egy öregek otthonában dolgozik, ahol az idős emberek laknak. Az idős emberek azok, akiknek mindig bajuk van az időben. Ha jó idő van, azért fáj valamiük. Ha rossz, akkor meg azért. De ha épp nem fáj semmiük, akkor nagyon aranyosak. Kölcsön adják a kerkesszéküket, hogy guruljak vele. Vagy a botjukat, amiben lehet kardozni. Néha a mamuszokat is, és akkor meg bohócosat játszhatok. A szobájukban fura szag van, mintha kiborult volna a kanalos gyógyszerem. És olyan a bőrük, mint egy kölyök macskáé, akinek még nem nőtt ki a szőre. A legjobban azt szeretem, ha a gyerekkorukról mesélnek, amikor sokkal érdekesebb volt minden, mint most. Például a kisfiúkat szoknyába öltöztették, a kislányoknak meg porcelánbabájuk volt, és senki nem visított rájuk, hogy eltöröd, eltöröd! Ehettek puliszkát, pedig az kutya kaja, a puliknak készül. Meg nem pénzérmével telefonáltak, ha utcáról akartak hívni valakit, és nem volt náluk a mobiljuk, hanem krampusszal. Innen van a kifejezés, hogy leesett neki a krampusz. Meg nem kis cukorkákat kaptak édességnek, ami az ember fél fogánál sem nagyobb, hanem krumpli méretűeket. Ez volt a krumpli cukor. Meg amikor háború volt, és csatásat játszottak, akkor elbújtak a legópincében, egy olyan pincében, aminek legóból volt a fala, és azt bármikor lebonthatták, és játszhattak vele. Kálászló Szilvia, erdő mélyén csodakű, trítvás kedvű csóka csibi, a híreket hozzá viszi. Egyetlen kis gond akad, nem mindig mond igazat. Erdő fölött repül éppen, amikor is a sötétben, megcsillan lent valami, kíváncsi rá, megnézi, csak egy kerek, lapos kavics, nem arany, és nem ezüst kincs, oldalról kis fényt kapott, biztos attól csillogott. No de csibi, tréfás csóka, mit is tegyen ki gondolja? Varázskő is lehetne, viszi a hírt sietve. Nyuszik ölnek egy bokorba, mellettük száll le a csóka. Erdő mélyén furcsa kő, varázserővel bír ő. Ezt a követ találjátok, ősi bátorság száll rátok. Siessetek hát oda, rátok vál csak a csoda. Tanakornak most a nyuszik, szerencséjük alig hiszik. Erdő mélyre sietnek, végre bátrak lehetnek. Tovább repül most a csóka, meglátja, hogy jön a róka. Menj csak pajtás sietve, rád talál a szerencse.
erdő mélyén van egy nagy kő, ősi varázserőt rejtő, aki előbb megleli, birtokába veheti. Erős leszel, ha tiéd lesz. Nem ismert ma a gyengeséget. Minden izmot kettőzöd, a medvét is legyőzöd. Szalad már is a vén róka. Nagy szerencse, így gondolja. Megtalálom a követ, lesz is erőm rengeteg. A csóka most tovább repül, útjába a farkas kerül. Szervusz, farkas, figyelj rám, szedd a lábad szaporán. Erdő mélyén csodakű van, könnyen elfér a markodban. Ha elsőként érinted, hatalom lesz a tied. A farkas sem késlekedik, már is neki nyomodik. Enyém lesz a csodakő, tisztelni fog az erdő. A csóka már száll is tovább, megpillantja medvekomát. Képzeld, medve, mit láttam, csodás kincset találtam. Erdünk rejt egy varázskövet, szerencséd lesz, hogyha sietsz. Aki előbb megfogja, nem lesz többi ostoba. Nem lenne rossz sokat tudni, minden tudást birtokolni. Megyek is, egy pillanat, már a medve is szalad. Csóka Csibi addig repül, útjába egy vadász kerül. Éppen téged kereslek, szerencsésé tehetlek. Minden dolgot tedd most félre, menj az erdő közepébe. Ott lapul egy csodakő, bizony alig hihető. Arany ezüst dől belőle, káprázott a szemem tőle. Csak a kezedbe veszed, s számolod a pénzedet. Ez aztán hír a javából. Megtalálom, legyen bárhol, gazdag ember lehetek, az erdőbe sietek. Szalad ő is, mint a többi, de a célba nem él senki. Hiába is sietnek, csodakőre nem lelnek. Tanakodnak egy darabig, áldogálnak pirkadatig, ám a követ nem lelik, hazakullog mindegyik. A mesének itt a vége, benn az erdő közepébe. Nuszi vadász megtanulja, Csóka Csibi tréfás csóka. Kányádi Sándor az okoskos, lucskos lecsakos ősz vége volt, akár csak most, mikor vására vittek egy kost. Szép nagy állat volt, fajtiszta racka, sajnálta is nagyon a gazda, de nem volt mit tenni, mivel a kos nem tudott viselkedni. Mindig tilosban járt, s volt úgy, hogy hetekig odahált. Máskor meg naposzat tekerget kedvére, mint akinek nincs meg a leckéje. S mikor már azt gondolhattak volna, hogy most aztán vége, farkas vagy medve, valami megette, csak előállt, mintha mi se történt volna. Tűrt a pásztor, aki egyébként ilyenban ember hírében állott, és még büszke is volt olykor a kosára. De egyszer csak megelégelte a dolgot, tarisznyát vett a vállára, szarvon fogta a kost, és elvitte a szóban forgó őszi vására. Tetszett a kosnak a vásár, hogy annyi újat láthat. Kíváncsiságból szarvára is vett egy mézes kalácsos sátrat. Lett erre riadalom, lárma. Vigyázzon ember a kosára, ha már nem tudta megnevelni. Erre a pásztor a kosnak, a kos a kalácsosnak, a kalácsok meg a földre estek. Kicsi múlt, hogy össze nem verekedtek. Aztán meg a garázdakos egy kofa kosarára vetett szemet, s dézsmálni kezdte, mint egy mihaszna kecske. Hogy kerülne már udra a bőröd? Eképpen zsörtölődött, a most már cseppet sem jámbor pásztor. Hogy lenne belőled pörkölt, te ördög, te átok? S nyomatékul botjával rávágott. Mód felett mulattatta a népet a látvány. Most valaki hozzájuk lépett. Pörköltet mondott, bátyám, úgy legyen, mészáros vagyok, s a kost ezennel megveszem. Meg is vette. Sokat nem alkudoztak. Indulni kellett már is a kosnak. Indult a pásztor is megkönnyebbültem,
Na végre, hogy tőled is megmenekültem. Haza is ért még délre, s hát ki jön vére szembe az udvaron? Ki az ördög? Kós ez, nem pörkölt. Nem bizony, gazdám, volt eszed, de nekem is volt ám. Mit eddig sose tettem, ezennel megjelentem. Meghalni nem volt kedvem, s mikor észrevettem a hentes kését, menten a hátuljának mentem, s a késével, mit megfent, szépen a sárba nyekkent. Talán még most is ott van a pocsban. Hol van ez előírva, hogy buta minden birka? A vásár egyébként szép volt, én szeretem a cécót. Próbált még néhányszor túlani rajta a pásztor, vitte vásáról vására, de hiába. A kosból nem lett pörkölt, a pásztor meg csak zsörtölt, s hűséges barátok lettek, mire megöregedtek. Pósa Lajos, a kacagtató hegedű. Volt egyszer egy király, annak volt egy lánya. Széles a világnak szépsége, jósága. Szép is volt, jó is volt, mindenki szerette. Tűzhalálba mentek volna, tan érette. Királyapja mégis örökös bút hordott. Egyetlen egy lánya sohasem mosolygott. Mindig sírt, mindig rít, egyre hult a könnye, mint a szomorú fűz hulló harmadgyöngye. Ha kiment sétálni a virágos kertbe, messze szállt a lepke zümmögő méhecske, elfonnyadt, elhervadt a nyíló virág is, elhallgatott sorba a dalos madár is. Udvara hű népét elfogta a bánat, úgy sajnálta azt a bús liliomszálat. Feketébe volt az egész város vonva, örök gyász lengetett égbe nyúló tornya. A király szolgái világszerte jártak, nagy baját hirdetni szegény királylánynak. Hirdették minden csengő csengettyűvel, zengő citerával, síró hegedűvel, hirdették mindenütt peregő dobszóval, könnyet csalogató bús tárogatóval. Hogy aki meg tudja szívből kacagtatni, király a koronát, annak fogja adni. Gyűltek, gyülekeztek, királyfiak, grófok, víg cigánylegények, nagy kalapú tótok. Fél lábon ugráltak, tótágast is álltak, még cigánykereket, azt is sokat hánytak. Öltöztek kecskének, öltöztek majomnak, brekegtek, mekegtek és kukorékoltak. Elkövettek bizott ezer balga dolgot, a király kisasszony, hely, csak nem mosolygott. Betoppan egy legény, Isten tudja honnat. Reszkető kezében hegedűt szorongat. Rá is kezdi mindjárt, húz is olyan nótát, visszacsalja véle a kert pillangóját. Kinyitja a szemét a hervat virág is, sorba megszólal az elnémult madár is. Kacagó jókedvel táncba ugrik rája, a királynak minden vendége szolgálja. A főzőkanállal beszalad a kukta, palota oldalát, majd hogy ki nem rúgta. Járja a hokmester, meg a miniszter is, rakja a király is, rakja a bakter is. Egyszer csak mi történt? Kacag a királylány, táncba ugrik ő is a nóta varázsán. Lehull a városnak nagy fekete gyásza, piros zászló suham valamennyi házra. A király kisasszonytán még most is rakja, kacagó jó kedvét világba kacagja. Kovács Barbara, kutyakaland. Tegnap, hogy az utcán hazafelé mentem, nem tudtam, a szembejövők miért bámulnak engem. Léptem, szaporáztam, néha megálltam. A rám tekintők mosolyát igencsak furcsáltam. Húnom alatt gördeszkámmal egyre csak ballagtam.
magamon lopva végignézve, mi furcsa van rajtam? A cipőm bekötve, jackin félig nyitva, sál, amit ott kilóg, eztán csak nem furcsa. Aztán hátranéztem, gyökeret vert lábam, egy falkányi kutya ballogott utánam. A zsebem kiugadt, s az uzsonna pogácsa apró morzsái szóródtak az útra. A kutyák lelkesen nyalták a sok morzsát, farkukat csóválva várták a folytatást. A zsebem azonnal ki is fordítottam, a maradék pogácsát mind eléjük szórtam. Hálásan szuszogva falták az étkem, a sok ember moséját végre megértettem. Kutyáktól övezve értem akkor haza, s a sok kutya mind bejött az udvarra. Hiába kértem őket, menjetek haza! Ajtunk elé, szépen sorba lehasalt a falka. Otthonosan nyújtózkodtak, ásítottak, vakaróztak. Egy tapottat nem mozdultak, még reggel is ott voltak. Másnap, mikor ajtunkon álmosan kiléptem, legalább háromnak a farkára ráléptem. Hirtelen nem értettem, miben botladozom. Ja, persze, a falka ott várt az udvaron. A sok kutyaláb között csak nem hasra estem. Cselt lettem, botlottam, körbetén feredtem. Orrukkal kedvesen ittott megbögdöstek. Láthatóan nagyon örültek jöttemnek. A házba gyorsan visszabementem. Mind két zsebemet szaporán megtömtem. Tettem el szalonnát, virslit és kolbászt, hogy elcsaljam valamivel otthonról a falkát. Jöttek is velem, szaporán követtek, az iskola kapunál csendesen leültek. Mi ez a sok kutya? Te hoztad ezeket? Morgott a gondnak. Tiltja a rendelet, azonnal zavart el mindegyiket haza. Nem kutya menhely ez, hanem egy iskola. Szegény jószágok, az orrhang hallatán kicsit elsomfortáltak, hogy aztán délután engem kísérjenek el újból haza. És az egész falka azóta is kísér ide, oda. És mert megszerettem őket, a zsebem most is lyukas, hogy minden napra jusson nékik egy-két finom falat. Kál László Szilvia, Lali a Lilaliba. Lali, a konokliba, lúdanyó makacs fia, nem állhatta fehér színét, a liba nép büszkeségét. Egyszer hát lúdtollát fogta, lilára kente és ponta. Így jár ezentúl, mondta. Jaj, jaj, kisfiam, sipog lúdanyó, egyre csak zokog. Gácsér úr kergeti, testvére int neki. Rokona barátja, aki csak meglátja, egyre csak neveti, komolyan nem veszi. Lalika megbudjant, mindenki hirdeti. Az anyja csak kesergi, két szárnyát töldeli, az apja már veréssel mérgesen fenyíti. Pápa szemtanár lúd naplóját megnézve, tanítvány fejével megpróbál beszélni. Lali a lila liba. Lúdanyó konok fia. Nem érti, mi a hiba? Miért baj, ha a színe lila? Látják, hogy igen eszes, jó szívű, természetes. Járja az iskolát, jól tanul, jó barát. Csak ez az egy kis hiba, csak mert a színe lila? Mert hogy egy lila liba? Jaj, ez már nagy galiba. Telnek, csak telnek a napok, hol a hold, hol a nap ragyog. Míg aztán az egyik éjjel üzenet jön déli széllel. Susogja a sás, a virág, de hiába. Nem hallja meg, nem érti meg liba falka. Nem figyel fel a veszélyre, a vészjósló sötét éjre. Alszik már a liba világ. Kivéve a lila libát. Lali hallja, Lali érzi,
Sás és virág szavát érti? Nagyot kiált, veszedelem! No, lesz is nagy ijedelem! Erre szaladj, arra szaladj, gyorsan, gyorsan, mi hamarabb! Jön a róka, figyeljetek, lusta kutyák, ébredjetek! Öreg morzsa rögtön ugrik, bodri is jön, fut az útig. Jól megtépik, jól megrázzák, ott is hagyja az írháját. Megnyugszik a liba világ, ünneplik a lila libát. Telnek csak telnek a napok, hol a hold, hol a nap ragyog. Telnek csak telnek az évek, ami lalikánk gácsérrá érett. Lilában ragyogó tolla, ludlilla szívét megfogja. Egy nap aztán sok liba, kis liba és nagy liba táncolnak a lagziba. A vőlegény aznap éjjel lila tollát levetette, és a tollát, a szép tollát hófehérre festette. Bizony sokan csodálkoztak, bizony sokan sajnálkoztak, különleges lila színét olyan régen megszokták. Telnek napok, telnek évek, nyugodtan él sok liba, mindegy forma, mint hófehér, nincs is már több galiba. Ám egyszer csak képzeljétek, ifjabb ludlaliliba, ami lalig kisfia, úgy érezte, másra vágyik, nem áll be a liba sorba. Ecsetet vett, festéket vett, és a tollát, a fehéret új festékbe mártotta. Ő bizony a liba tollát befestette pirosra. Sok egyforma liba közül ki kell tűnni, azt mondta. Váró Dániel szösznéne. Fönt, a Maszathegy legtetején, ahol érik a bajuszos pöszméte, és ahol sose voltunk még te meg én, ott ül a teraszán szösznéne. Ott ül a teraszán, vénkor a tavaszán, néha kiújul a köszvénye. Ott ül dudorászva egy ózsdi hokedlin, szimatol körülötte az összvére. Hogy-hogy sohasem tetszik berekedni a nagy dudolásban szösznéne? Hogy-hogy az összvér, hogy-hogy a köszvény nem szegi kedvét szösznéne? Hát tudjátok, az úgy van, gyerekek, nálam csupasz össz az asztal a kerevet, csupasz össz a tévé, csupasz össz a telefon, szösz van a padlón, csempén, plafonon, szösz van a hokedlin, szösz van a nokedlin, szösz van a hajamon, a fülemen, a szöszömön. Összvér, közvén, semmi sem búzsít, nem szegi semmi se kedvem, köszönöm. Futottak a takarítók a teraszhoz, sipítoztak már is. Szösz néne, csupasz az a függöny, csupasz az abrosz, nem lesz ennek rossz vége? Csupasz az a nyugdím, csupasz az a tajszám, szösz van a porcica kunkori bajszán. Szösztelenítsünk, portalanítsunk, föltakarítsunk, szösz néne. Fönt, a Maszathegy legtetején, ahol érik a bajuszos pöszméte, és ahol sose voltunk még te meg én, dudarászik a teraszán szösz néne. Szösztelenítés, portalanítás, föltakarítás, kösz még ne. Petőfi Sándor, Szeged Szeggel. Jaj, a hátam, jaj, a hátam, oda van. Szomszéd bácsi kiporozta csúfosan. Átkozott a görcsös, fütykös somnyele, melyel engem oly pogánul cséplele. Miért is tart hát kertet, s benne körtefát? És az Isten rád gyümölcsöt minek át? Csábítólag kandikált a körte rám, csábjait ki, már sehogy sem állhatám. Átugrottam a palánkon. Átesém, hogy megingott bele májam és vesém. S nem elég ez, szomszéd bácsi rajta kap, s akkor jött még a valódi hadd elhad. Én teremtőm, miért is értem a napot? Megrakott, hogy minden csontom ropogott. Nesze, mondta, nesze másik, harmadik, s a minden tudó tudja hányadik. Jelen volt a holdvilág a lagzinál, búsan nézte, szomszéd bácsink mit csinál. Fellegekből vett magára gyászmezet, s megosztva szenvedésen könnyezett. Ő, csak ő nem könyörül-e egyedül? Három a tánc,
mondta, s egyre hegedült. Hegedült a bottal hátam közepén. Keservesen, síralmasan jártam én. De szen jól van, kiheverem én e bajt, visszakapja még a kölcsönt, vissza majd. Tudjuk, hányat vert az óra, tudjuk ám, ön is rakat üzre rossz fát, bácsikám. Ablakunkhoz esténként miért csompolyog? Vettem észre, hányadán van a dolog. Más szemében ő a szálkát megleli, s az övében a gerendát feledi. A deák névászonánál ő se jobb. Engem dönget a lopásért, s szinte lop. Lopni jár ő, csókot lopni nénihez, míg anyánk a Bibliában levelez. Tegye lábát ablakunkhoz ezután, fogadok, nem nézek át el a szitán. Megugratni, vagy anyánkat hívom át, vagy leöntöm dézsavízzel a nyakát. Szalai Borbála, hegedű szó, hol volt, hol nem, réges régen, kerek erdő közepében, élt egyszer egy öreg ember, szakálla volt, mint a kender. Ott éldegélt egymagában, nátrányos kívójában. Apu mégsem unatkozott, folyton tett, vett, furt, faragott, hol kis széket, hintalovat, nyárfateknőt, fakanalat, etetőt, meg madárházat, fűzfasípot több, mint százat. Hát egy napon jávorfából, annak is a legjavából, kifaragta hegedűjét, s rózsafából nyirretyűjét. Amint kész lett száraz fája, tüstént négy húr szerelt rája. E négy húron járt a vonó, s áradt a szép hegedű szó. Ezt csodálta rigó, tücsök, pacsirta a vetés fölött. Erdőmező ezt hallgatta, majd egy szellő szányra kapta. Szányra kapta, repült vele, s dallal lett a szívünk tele. Így ismerte meg a világ a zenét, a szép muzsikát. Babics Mihály, Tündérország, egy ókirálynak udvarába, vidám kalandort vitt a lába, a szeme gyors, bajusz a hegyke, rátekint minden menyecske. Nagy szürke tollobok fövegén, hóna alatt kicsinke szekrény, szól a király. Nos, idegen, mi új gyönyört hoztál nekem? Jártam a kincses Indiában, az ismeretlen Afrikában, s valamit hoztam is, valóban. Tündérországot, ládikóban nevettek. Furcsa is valóban, Tündérország, egy ládikóban. Nem kell, urak, mókára venni, jobb lesz, hölgyek, próbára tenni. Csupán a fejet kell berugni, úgy kell Tündérországba jutni. Nos, senki sem jön, íme nyitva, küld kémet az éven kalitba. Nos, egy lovag berugja orrát, ki tudja mit, s ki tudja hol lát. Berugja állig, éjszakállig, s csúszik, csodák csodája vállig. S mint összenyomva fejetnik, s bemászik. Íme, beletűnik. Hogy férhet ott? Csodás bűvészet. Az asztal. Értem az egészet. Nyújtja nyakát ifjú is, vén is, s egy hölgy szól. Hadd próbálom én is. Kecsesen hajtja fejecskéjét, úgy leli kisdett helyecskéjét. Most igazában ékszerláda, mi új csodát rejt átva szára. Ki belenéz, az vissza nem tér. Nincs óriás, ki bele nem tér. S beletér legény is, férj is, Tündérország sekély is, mégis. S beletér asszony is, leány is, s az udvartagja valahány is. Királynak szinte kedve csosszan, öreg méltósággal becsusszan,
Tűnik tömör szakáll a szála, s ürül a nagy királyi szála. De tell a bűvészláda háza, népet belé mind zsákba rázza, s mikor az udvar benne mind, hóna alá csapja megint. Süvegje leng, alá szolgálja, művész embernek nincs hazája. Dzsida Jenő az öreg óra énekel, csak úgy hívnak az öreg óra. Rokkant vagyok már, vén legény, egyformán tétlen rosszra jóra, ülök a szekrény tetején. Jelzem meg görbünt mutatóval a jövő menő perceket, sorsom nagy, álmos untatódal. Csak kecsegek, lefüggönyöz váll az ablak, pihen a nap már nyugaton, sugarai meg nem zavarnak, itt minden csupa nyugalom. Mire is napi évén legénynek? Jobb annak már az éjj hold. Úgy érzem néha, nem is élek, és álmodom csak, ami volt. Olyankor vár még némi gond rám, mikor bejön a nagyanyó. Leül elém be alkonyórán, haja fehérlő, mint a hó. Felnéz rám bágyat szemével, mesél a szépen valamit, s én sorba veszem halk mesével az eltűnt évek napjait. Hely, más volt hajdan 50 éve, hely, az volt ám a szép idő. Termett a bor, a búza kéve, volt búcsú névnap esküvő. Más voltál te is, nagyanyóka, szemed ragyogott, mint a nap. Ajkadon csengett, sírt a nóta, virág fonta be hajadat. Egy napsugaras délutánon itt álltál te, s a vőlegény. Első szerelem, első álom, az első csókot láttam én. Az évek lassan száldogáltak, lassan benépesült a ház. Sugara múltán 50 nyárnak, az ifjú tábor holt a nyáz. A gonosz idő, hogy a nőről, aki víg volt, most szomorú. Temetés lett az esküvőből, virágfüzérből koszorú. Meghaltak mind, és eltemettük, ketten maradtunk, te, meg én, s elgondolkodtunk felettük a szürke alkony idején. Az én sorsom is más volt hajdan, míg ifjú voltam is vidám, sok cifra betű fény lett rajtam, csupa öröm volt nézni rám. Ma már a gépem csupa rozsda, súlónak benne a kerekek. Aranyozáson rég lekopva, s az elmúlásról ketyegek. Nem is marad meg semmi, senki, meghal a szív, a dal, s a száj, hogy nékem kell ezt elzengeni, öreg szívemnek, jaj, befáj. Nagyanyó, nekem nincs mit válnom, meghalok szépen te veled. Elröppen egy perc, kettő, három. Csak kecsegek. Vidor Miklós, tavaszvárók. A fázó szincénkék között egy csöpp kék sapkás is akadt. Apróbb, fürgébb a többinél, kicsipegette a vajat. Ablakomban az a falat volt a reggeli csalogató, mert odakünt a délelőtte felkraszített a márciusi hó. Elsőnek a csöpp cinke jött, meg nem előzte senki más. Az üvegen túl leste már, fölébredte az úriás. Ki itt lakik, s elébük rakja, ami néki csak egy falat. A kék sapkás vitte a hírt, s gyűltek rajban a madarak. Csipegették egymás elől, olykor össze is kapva rajt, mert önző lesz, vad és cudar, akit a tél insége hajt. Akadt szemfülesebb, újabb, de a legkisebbik, az enyém. Úgy ugrált a sok közt, hogy mindig kibújjon a boly közepén. Érte szurkoltam messziről, kívántam, jusson néki több, ahogy a hírnököknek kijár, tucatnyi csörtátó között. Ügyes volt, megfigyeltem olykor, még ketten egymást tépkedik, jó pillanatban ott terem, s ő a nevető harmadik.
s ma reggel dől még kint a hó. Szelektől dideleg a kert, a búcsúfalat ott teszem ki. Cinkék, az én időm kitelt, nem sikerült együtt kívánunk. Késik még a tavaszi nap. Holnap reggel, ha ide szálltok, csak az üres párkány fogad. Eltűnt sehol az óriás. Kis kék sapkás hírnök, te talán jobban tudod. Egy héte, kettő, s medve sem kémlelsz ablakám. Fölragyog a világ, a fákon kipattognak minden ügyek. Cinke szó csattan a sövényen, választ rá rigó füttyöget. Dal fogadja itt a tavaszt, kitáruló kék szárny az ég. Trillázva, küllős napsugárba, ezernyi hang kiáltja szét. Hogy sosem halnak ki a cinkék, sem egy-egy óriás barát, hogy segítsen néktek kívánni a fényt, mely visszaszállt. Áprili Lajos, a tanya, búcsúzva már a dombra szállanak. A házak esti fényben állanak. Kapu kitárul, hangos pásztorok piros arcáról izzadság csorog. Itatnak, fejnek, majd kiköt, pihen. Embernek állat, álom ögliben. A színfedélen varjú szundikál. A hold reá, aranyködött szitál. És hirtelen csalódás, látomány, halk reszketés fut át a kis tanyán, és csöndesen megindul felfele, a jegenye fa lesz a tengelye, és remegni kezd, zengő csodát zenél, 7777 levél, és ami nappal józan és sivár, mesefészek lesz, bűvös, ősi vár. S forogni kezd, mint egy búgó csiga. Ott alszik benne csipke rózsika. A vénmagtár, a tündér táncterem. A kert aranygyümölcsöket terem. A pocsolyákon gyémánt fényre meg. Kuruttyolnak a békahercegek. Palán tövéből ígre nő a bab, s Bóli néni seprűnyelre kap, tártos tüzet zihál a véngebe, begyógyul minden ostorvált sebe, s szágult a pásztor a kis Lucián, maros vizén, az óperencián. Az ősi várban kedves mesenép, így éli Mókás tündér életét. Táncolva lejt, nevet, vígan lakik. Volt fényes éjszakákon, hajnalig. De hogyha földereng a szürke fény, és elbődül az első kis tehén, forgó kastély is döbbenve áll, s tündéri népe messze visszaszáll. És szürke ember, állat, szerteszét, megkezdi újra szürke életét. Aranyosi Ervin, kutya országban jártam. Lefeküdtem, elaludtam, álmom útján jártam. Álmomban én önmagamat képzelt hol találtam. Olyan országba jutottam, hol csak kutyák voltak. Kutya nyelven beszélgettek, kutya nyelven szóltak. Vakantottak és csaholtak. Én figyeltem őket. Láttam kutya férfiakat, s persze kutya nőket. Volt a sok kis kutya gyerek, pedig réjük nem volt. Mégsem láttam kutya orrot, mit gazdája fennhord. Bár a rangsor meg volt köztük, nem igen harcoltak, nem siettek, nem futottak, csak úgy araszoltak. Szépen köszöntötték egymást, szépen körbejárták, megszaglázva társaikat,
Szívüket kitárták. Néha összedörgölőztek, vagy játszottak egyet. Kivel jó volt ez a játék, jó barátok lettek. Kutya házat, kutya ólat. Én sehol sem láttam. Kint laktak mind a szabadban, szabadon és bátran. Néha, mikor megéheztek, élelmet kerestek. Kutyavonyító koncerttel teltek el az estek. Mindannyian énekeltek a nagy kövér holdnak. Elmondták, hogy milyen jó is itt egy föllakónak. Jól megféltek egymás mellett, hisz szívük nem ártott. Kutyák között bizony, senki, senkit meg nem bántott. Csak egy dolog hiányzott e nemes kutya népnek. Mind-mind egy gazdára vágyott, kiért szíve éghet. Hát, amikor észrevettek, mind oda jött hozzám. Udvaroltak, kedveskedtek, hát, ha viszonoznám. Mindegyiket simogattam, kedvesen becéztem. Mindegyiknek a szemébe mélyen belenéztem. Belenéztem a szemükbe, s a szívükbe láttam. Szeretettel telt meg szívem, hisz jó helyen jártam. Mindegyik csupán azt kérte, legyek a gazdája. Hűséges lesz, szeretni fog, s ezzel meghálálja. Mindnek mondtam, hogy szívesen, hiszen erre vágyom. S én lennék a legboldogabb ember a világon. Így lettem hát Kutyaország első nagy királya, s egyből milliónyi kutya, kedves, jó gazdája. Úgy döntöttem, minden éjjel vissza fogok térni, s a kutyáim szeretetét mindig fogom kérni. Jól fogok majd bánni velük, s lesz részük a jóban, simogató két kezemben. Kedveskedő szó van. Ezért, ha az álom eljön, mindig visszatérek. Az áradó szeretetből nagy adagot kérek. Kitárom az én szívem is, szolgálom a népem, hisz a legszebb foglalkozás ez tulajdonképpen. Lackfi János, lányok dala. Azt mondják a fiúk, nyávogunk, sejpegünk, játszani nem lehet semmi jót se velünk. De ők tiszta hülyék, földön fetrengenek, egymás fejét verik, s azt mondják, ez remek. És egymást lögdösik, rúgják. Labda? Sehol. Azt mondják, ez foci, ruhájuk csupa por. Autókártyázva meg összevesznek azon, hogy hány köbcenti a hengerűr tartalom. A lány vécébe is bejönnek a fiúk, vízzel locsolnak ők, mi meg sikoltozunk. Kiteszik lábukat, benne hasra esünk. Azt mondják, van hajunk, azt mondják, nincs eszünk. A fenekünk alá ők tesznek rajszöget. Békén nem hagynak, és belénk szerelmesek. Kedves nézőink, ennyi fért mai műsorunkba. Új összeállítással jövő hét kedden jelentkezünk. Én munkatársaim nevében is megköszönöm megtisztelő figyelmüket. Viszontlátásra!